Vendégünk Balogh Tamás László tanársegéd, akivel a matek derűs oldaláról beszélünk, ő ugyanis ezzel a címmel tartott előadást az iKlubban. Nem tudom elképzelni, hogy a mateknak lehet derűs oldala, ha magamra gondolok, az én összes matekkal kapcsolatos élményem kevésbé derűs. Igazából tegnap délután ezen derültünk, hogy vajon mi lehet a mateknek a derűs oldala. Tehát nagyon kíváncsiak vagyunk rá. Először is köszöntöm a hallgatókat. Kezdjük azzal hogy szerintem sokkal többen vannak azok, akik szeretnek rejtvényt fejteni, vagy érdekes fejtörőkön gondolkodni, mint akik azt mondják magukról, hogy szeretik a matematikát. És ez vajon miért lehet így? Valószínűleg azért, mert talán az oktatási rendszerrel van egy kis probléma, és túl korán elkezdik az abstrakciót tanítani, és nem feltétlenül a játékos oldaláról közelítik meg a matematikát. És mi azt szeretnénk elérni az egyesületünkkel, akikkel dolgozunk, hogy minél több embert bevonjunk abba a világba, ami megszeretteti az emberekkel a logikus gondolkodást, és ennek nem a száraz és magányos oldalát tárja fel, hanem a játékos és közösségi oldalát. Muszáj megkérdezem, hogy a személyes tapasztalat alapján jöttél rá, hogy túl korán kezdik el elsajátítatni a matek absztrakt oldalát? És... Hát erre azt tudom válaszolni, hogy nekem szerencsére sose volt gondom a matekkal, tehát én korábban jártam versenyekre, és szerettem mindig is a matekot, de azt látom viszont, hogy akár az egyetemistákat, akiket tanítok, akár az ő körükben körülnézek, akár az átlag általános és középiskolások körében, a matek az nem túl népszerű dolog, tehát egy ilyen réteg tantárgyról van szó, amit vagy nagyon szeret valaki, vagy nagyon elfordul tőle már elég korán. És az emberek nem tapasztalják meg szerintem fiatalkorban, hogy ennek mennyi jó vonzata is lehet, és izgalmas oldala. Hát azt mondod, hogy neked alapvetően könnyű dolgod volt, mert van érzéked a matekhoz. Mi van azzal, akinek nincs? Tehát az is tud azért derülni egy idő után? El lehet úgy sajátítani, hogy jó legyek matekból akkor is, hogyha nem kaptam olyan agyi kapacitásokat? Természetesen, de szerintem nem is feltétlenül ez a kulcskérdés, hogy az ember milyennek érzi magát matematikából. Gyakorlatilag sok embernek ettől borsódzik a háta rossz értelemben, akkor ezt el is felejthetjük. Tehát inkább azt kéne feltenni magunknak kérdésként, hogy szeretünk-e mondjuk stratégiai játékokat játszani, vagy logikai feladványokat, vagy rejtvényeket megoldani, vagy szeretünk-e társas játékozni. És ezekre az emberek nagy része szerintem igennel válaszol. Jaj, nem. Én pont nemmel válaszolnék. Én gyerekkoromban is utáltam társas játékozni. Akkor te menthetetlen vagy itt. Ja, igen, természetesen, hát mindenkit nem lehet. Nekem első osztályban az a kérdés, hogy mennyit kell adni 8-hoz, hogy 10 legyen, az 3 volt mindig, és anyukám mindig vért 10-at, mert én úgy gondoltam, hogy 8, 9, 10. Ez volt az én logikám, tehát az én esetemben nem beszélhetünk a matek logikájáról. Ez tény. Tehát arról van itt elsősorban szó, hogy több embert tudunk így megszólítani, mint hogyha csak simán azokhoz szeretnénk szólni, akik azt gondolják magukról, hogy ők feltétlenül jók matekból. Az, hogy te menthetetlen kategóriába sorolod magad, az nyilván egy olyan helyzet, amivel nekünk is szembesülnünk kell, és nem mindenkit tudunk megszólítani, de a fő feladatunknak a népszerűsítést tartjuk. Nem érzed úgy egyébként, hogy nagyon sok mindenki esetében tehet egyébként a tanári gárda, vagy a tanári állomány is arról, hogy mondjuk a matematikát nem kedveltetik meg azokkal, akik lassúbb logikával, vagy kicsivel fejletlenebb logikával érkeznek a matek tanulás mezejére? Én nem érzem magam abban a pozícióban, hogy tanárokról véleményt mondjak, de itt egy elég összetett probléma látszik körvonalazódni abból, amit megfogalmaztál. Tehát egyrészt azt azért látni kell, hogy szerintem ami körülvesz bennünket, az épített környezet, az nem lenne, hogyha nem lenne matematika. Ezzel nem teljesen vannak összhangban természetesen például az érettségi követelmények, de azért szerintem az jogos, hogy bizonyos szintre legalább azoknak az embereknek el kell jutniuk, akik majd a munkájuk során a matematikát alkalmazni fogják. Ergo bizonyos részei a matematikának sok ember számára megkerülhetetlenek. Mi nem ezt az oldalát szeretnénk kihangsúlyozni, hanem pontosan azt az oldalát, ahol nem feltétlenül az a feladatunk, hogy mondjuk tervezzünk meg egy számítógépet, mint Neumann János, és olyan bonyolult tételeket bizonyítsunk be, mint amit mondjuk Erdős Pál csinált, hanem próbálkozzunk közösséget építeni köré a tárgykör köré. De most megszerettetni a matematikát, azt mikor kell elkezdeni? Tehát lehet, hogy már alsó tagozatban ez volna az alapvető feladat? Így van, elég korán el kell ezt kezdeni, én úgy érzem, és sajnos sokan már alsó tagozatban kiesnek ebből a körforgásból azáltal, hogy esetleg az iskolában nem szeretik meg ezt a tantárgyat, de nem hiszem, hogy reménytelen a helyzet. Sok olyan gimnazistával és egyetemistával is találkoztam, akik azt mondták, hogyha olyan kontextusban adják neki elő a matematikát, hogy ő abban a játékot látja és a szerethetőséget látja, akkor sokkal inkább fogékony lesz arra a feladatra, illetve hogyha érzi azt, hogy mire lehet ezt használni. Mert hogyha például 5 fokú egyenletet szeretnénk megoldani, és nem értjük a lényegét, hogy ezt miért is kell csinálnunk, akkor sokkal kevésbé vagyunk fogékonyak a dolgokra, mint hogyha ezt megmagyarázzuk, hogy mondjuk ez azért fontos bizonyos feladatoknak a megoldása, mert hogyha kisfiam mondjuk mérnök akarsz lenni, akkor bizony egy ház nem dőlhet össze, amit te terveztél. Stb. Igen, most ez nyilván nagyon leegyszerűsítetten. Szabaddobálok, de egyébként valóban a matematika az egyik olyan tantárgy. Emlékszem, hogy a legtöbbször eszembe jutott bizonyos tételekkel kapcsolatban, hogy na jó, és ez minek? Tehát olyan dolgokat tanultunk, amire azt gondolom, hogy
az életben azóta sincs szükségem, meg nem is volt, meg nem is lesz. És tudjátok, van ez a klasszikus, hogy szuper, hogy megtanultuk a Pitagorasz tételt, csak csekket befizetni nem tudunk. Tehát, hogy rengeteg ilyen dolog van a matematikában, elfelejtik tényleg vázolni azt, hogy mégis mi lehet a haszna, vagy a későbbiekben mit tudunk ezzel kezdeni. Egyrészt ez is nagyon fontos, másrészt megint csak azt hiszem, hogy nem vagyok abban a helyzetben, hogy véleményt mondjak az oktatási rendszer egészéről. Tehát nyilván sok olyan túl absztrakt dolog van, amit meg kell tanulniuk a gyerekeknek, aminek nem látják a közvetlen hasznát. És aki tehetséges matekból, azt ez nem zavarja, mert szeret elkalandozni ebben a logikai absztrakt világban, de aki annyira nem fogékony erre, azt meg kifejezetten idegesíti, hogy valóban, hogy minek egy Pitagorasz tétel, ha nem tudok egy csekket befizetni, ami mondjuk nyilván felnőtt korban jön jobban elő. Bár azért azt megjegyzem, hogy a Pitagorasz tételt például elég kézenfekvő alkalmazásokban lehet használni. Na de visszatérve a lényegre, nem azt tartom a lényegi pontnak, hogy az oktatási rendszernek a hibáit kielemezzük, hanem azt, hogy mi milyen alternatívát tudunk ezzel szemben kínálni. Tehát azért azt el kell mondanom magamról, hogy én ugye itt az egyetemen tanársegédként dolgozom, tehát én a mindennapokban egyetemistákkal foglalkozom. Nem vagyok matematika tanár, tehát középiskolában és általános iskolában rendszeresen nem fordulok meg osztályokban, ellenben táborokat és matekversenyeket szervezünk, ahol találkozom ezzel a korosztállyal, és látom ennek a korosztálynak többé-kevésbé az igényeit. Szóval azt szeretnénk amellett, hogy van egy oktatási rendszer, amivel így vagy úgy meg kell küzdeni. Egyébként én azt látom a tankönyveket bújva, hogy azért a mi időnkben, én 10 évvel ezelőtt érettségiztem, a mi időnkhöz képest úgy érzem, hogy fejlődött valamit a gyakorlati irányultság irányába a matematika oktatás. Na most, amit el szeretnénk mondani, az az, hogy mi amellé, hogy van egy oktatási rendszer, és a gyerekeknek be kell járniuk matekórára, amellé szeretnénk egy ilyen párhuzamos alternatívát kínálni, hogy természetesen amellett, hogy meg kell tanulni a matematikai anyagot, amellett egy szerethető oldalát is fel szeretnénk ennek villantani. Tehát mi olyan vetélkedőket szervezünk, ahol az embereknek ahol a diákoknak nem azt kell érezniük, hogy stresszelnek, mert egy kiélezett versenyhelyzetben vannak, és mondjuk letolást kapnak, hogyha nem oldanak meg jól egy feladatot, hanem hogy szórakoznak, és szórakozva mennek, kirángatjuk őket ugye az iskolapadból, kimennek a természetbe, és játékosan és örömmel oldják meg azokat a feladatokat. És azt hiszem, hogy az iskolának is ez lenne a feladata, hogy a diákok alapvetően örüljenek, hogy bemehetnek az iskolába, és ott valami hasznos dolgokat el fognak sajátítani. Ehhez persze nyilván szükség van még időre, amíg ez meghonosodik Magyarországon is, de én bizakodó vagyok ebben a tekintetben. Konkrétan milyen módszereket alkalmaztok? Tehát mi az, hogy kimegyünk a természetbe, és ott mit kell csinálni? Különböző fejtörők vannak, vagy rejtvény? Igen, van egy matekversenyünk, úgy hívják, hogy medve szabadtéri matekverseny, és akkor ez úgy épül fel, hogy a gyerekek csapatokat alkotnak, és 3 fős csapatokban egy szabadtéri helyszínen kapnak sorban feladatokat, és állomások között járkálnak, olyan, mint egy kis kirándulás, ott kapnak egy feladatot, és azt közösen megpróbálják megoldani. És ezzel, amellett, hogy logikai gondolkodási készséget próbálunk megfejleszteni, amellett más funkciókat is megpróbálunk előtérbe helyezni, tehát például azt, hogy az együttműködésen alapuló ugye kooperatív probléma megoldó készségét fejlesszük a gyerekeknek. Arról van szó, amire a későbbi életben is szükségük lesz, hogy nem feltétlenül arról szól az élet, hogy egyedül el kell vonulni, megoldani egy problémát, hanem szépen közösen tudnak rajta gondolkodni, ki tudják egymás gondolatait egészíteni, és közösen tudnak ötletelni. Ezzel aztán egy közösségteremtő funkciót is egyből felvázoltunk, hiszen ugye előbb-utóbb ebből az lesz, hogy az ilyen közös projektek, talán úgy is fogalmazhatunk, hogy ez ilyen kezdetleges csapatépítésekből, aztán ugye ilyen barátságok meg közösségek is kirajzolódhatnak. Ez már sokkal jobban tetszik, mint a gyereki a táblához és old meg az osztály előtt ezt az egyenletet. Ez nem fordítható le arra, hogy mondjuk az osztályteremben közös csapatmunka. Dehogy nem, kooperatív csoportmunkában bármelyik osztályteremben is lehetne dolgozni. Lehetne dolgozni, de mondjuk mikor számonkérésről van szó, akkor nyilván nem arra kíváncsi senki, hogy lehet, hogy meg kellene reformálni a számonkérést is. De bizonyos alapismeretekre szerintem azért szükség van, hogy azt megtanulják és egyénileg tudják alkalmazni a diákok. Viszont talán arra valóban, ahogy ti is mondjátok, kevesebb hangsúly kerül, hogy a csapatban történő gondolkodás az fejlesztve legyen. Hát, hogy a szerepeket is megtanulják a gyerekek, hogy egy csapat az hogy tud jól működni. Na és akkor emellett még visszatérve a matek versenyünkre, ott még az is egy nagyon fontos funkció, hogy az iskolai keretek közül kihúzzuk a gyerekeket. Tehát meginvitáljuk őket így hivatalosan a természetbe, hogy jöjjenek ki, mozogjanak, és együtt dolgozzanak egész nap a szabad levegőn, ami már is egy teljesen más közeget és más életérzést teremt, mint hogyha a 4 fal közébe vannak zárva. Van valami elvárt tudásszint, ami alapján jelentkezhetnek erre egyébként a diákok? Ez nagyon lényeges, hogy nincsen semmiféle elvárt tudásszint. Tehát most egy olyan matekos is jelentkezhetne, mint én, csak mert nyugodt lehetek, mert csapatban vagyunk, és majd valaki viszi a hátán a problémát? Ráadásul imádnálak a csapatomba. Ráadásul felnőtteknek is szól ez a vetélkedő, tehát arról van szó, hogy mindenkinek az életkorának megfelelő kategóriában érdemes neveznie, de ez nem azt jelenti, hogy különösebb előismeretekre szükség lenne. Tehát úgy kell elképzelni
ezeket a feladatokat, mint hogyha egy érdekes fejtörőt kapnának, elsősorban logika világából. Most nyilván logikus gondolkodásra van hozzá szükség, meg nyilván azt azért nem árt tudni, hogy 8 meg 2 az 10, ugye? De azért ennél messzebbre nem tudom. Nagyon kell menni. úgyhogy az, tényleg az a lényeg, hogy ne megrettenjenek a diákok és a felnőttek is, akik eljönnek egyébként, hanem élvezzék az együttlétet, és élvezzék a probléma megoldásnak az örömteli pillanatait. És van erre már tapasztalatotok így a gyakorlatban? Tehát mióta csináljátok már ezt? Volt már arra tapasztalat mondjuk, hogy a felnőtt csoportok, akik mondjuk jelentkeznek, nálam hajlamos arra ugye az agy, de szerintem mindenkinél, hogy amit fontos valamikor megtanulni egy vizsgára, egy érettségre, egy akármire, azt akkor tudom, és aztán ürül is az agyból, mert teljesen felesleges tartani magát. A jövőre nézve a csekket befizetni tudok, feleslegesen, igen. Elképesztő, hogy a mai gyerekek, akik mit tudom én most érettségiztek, vagy most járnak egyetemre, hogy azok milyen tudással bírnak ahhoz képest, hogy mi milyen tudással bírunk, akik már ezen jóval korábban túl vagyunk. Ezzel egyetértek egyébként, és hát azt hiszem, hogy sokan vagyunk, akik egyébként úgy gondoljuk, hogy nem biztos, hogy minden tantárgyból most hirtelen le tudnánk érettségizni itt a felnőttek közül, de mondjuk az érettségről azt gondolom, hogy egy általános tudásszint az szükséges olyan korban, hogy az ember megméresse magát, és ezzel mintegy felkészül az élet későbbi kihívásaira is. Jó, de a kérdésem az arra irányult volna, hogy ezekben a gyakorlati terep logikai játékokban ugyanazokat a feladatot kapják a most érettségizett vagy érettségiző diákok, vagy mondjuk egy 40 éves korú bárki, hogyha részt vesz ezen? Természetesen nem. Hát természetesen nem. Tehát több kategória van. Igen, természetesen nem az tehát merre áll a csibecsőr. A nehezebbeket kapják a most érettségizettek, és a könnyebbeket az idősebb korosztályban? A legnehezebbeket azok kapják, akik például matek szakra járnak, vagy matematikus végzettségűek, vagy matek tanárok egy középiskolában, vagy 12-esek és speciális matematika tantervű osztályba járnak, tehát azért nem kell félni, hogy túl könnyűek a feladatok, össze tudunk mi állítani olyan feladatsort, hogy nekik is kihívás legyen, de alapvetően nem ez a fő irány. Tehát sok kategóriánk van, szám szerint 4 diák kategória van, ezeknek nevei is vannak, úgy hívják őket, hogy a verseny neve nyomán, hogy medvebocs, kismedve, nagymedve és jegesmedve. És akkor ezek a kategóriák vannak, akik 2 évfolyamonként. Én a medvebocsra sem mernék benevezni. Valami maci csoportban. Na és akkor a felnőtteknek meg külön kategóriáik vannak, de a feladatok egy része az egybevág a kisebb kategóriákkal. Tehát úgy van a felnőttek számára megválogatva, hogy ez abszolút figyelembe van véve, hogy ők mondjuk nem tegnap érettségiztek, és nem emlékeznek a matematikai előismeretekre, de ezt ugye az előbb is hangsúlyoztam, hogy ezek nem szükségesek. Tehát nem kell semmilyen olyan matematikai előismeret, hogy mondjuk valaki hátrányt szenvedne abból, hogy nem tud kimondani egy tételt, vagy nem tudja alkalmazni a másodfokú egyenletnek például a megoldó képletét. Vagy még fel se ismeri, hogy ez az. Hát így van. De most az előbb említette egy 5 fokú egyenletet, hát ez nyugtass meg, hogy ilyenről szó nem volt középiskolában, mert nekem ez új volt teljesen, hogy van ilyen is, hogy 5 fokú, tehát én a másodfokúnál elmaradtam. Létezik ilyen, hogy 5 fokú egyenlet, nem volt ilyenről szó középiskolában, ez tény. Én csak akartam mondani egy tipikusan olyan csúnya feladványt, amit mondjuk nagyon egy matematikus is, hogyha ránéz, és nincs a közelében egy számítógép, akkor azt mondja, hogy na hagyjatok békén. Tehát valóban vannak ilyen problémák. Fontos ezeknél a táboroknál, hogy legyen sikerélmény, tehát azért úgy alkotjátok meg a feladatsorokat, hogy ne bánatosan, szomorúan térjünk haza, hogy na, természetesen hát, látszik, hogy ez nem az én világom. Erre nagyon röviden is válaszolhatnék, és pedig egy nagy igennel. Szóval természetesen ez az egyik nagyon fontos célkitűzés, hogy minden csapat jusson el legalább 4-5 feladat utánig a versenyben, hogy ne azt érezzék, hogy csak bolyonganak össze-vissza, és semmiféle sikerélményük nincsen. Tehát ezek a feladatsorok ezek úgy vannak kitalálva, hogy mindenki azt érezze egy idő után, hogy ő is letett valamit az asztalra. És ebben a projektben hányan dolgoztok? Gondolom te, és azért még vannak itt, ez is egy csapatmunka, gondolom, akikkel ezt kitaláljátok és véghez is viszitek. Így van nekünk egy egyesületünk, úgy hívják, hogy a Matematika Összeköt Egyesület. Ez a projekt egyébként már 15 éve elindult, de nem mi kezdtük, mi belenőttünk, a mi generációnk ebbe, diákként kezdtünk járni a versenyekre, meg nyári táborba is, amit szintén ez a társaság szervezett, akik a mi elődeink, ugye. Egyébként a debreceni Fazekas gimnáziumból indult ki a dolog, ott Kis Gábor nevét meg kell említenem, aki ott dolgozott abban az időben, és összerakta ezt az egész projektet. Úgyhogy szerintem szenzációs, amit csinált, és hát mi ezt csak folytatni és továbbfejleszteni próbáljuk. Azóta már országos szinten is megy a dolog egyébként. No, de nem is erre akartam kitérni az egyesülettel kapcsolatban, hanem térjünk már ki még egy mondat erejéig itt az országos szintre is. Térjünk, persze, csak most hirtelen sok minden lett a fejemben, de akkor először mesélek erről. Tehát ugye ez a medve szabadtéri matek verseny, régen medvevetélkedőnek hívták, ez Debrecenből indult az útjára 1999-ben, és
héttel bezárólag Debrecen volt az egyetlen helyszín, és évről évre olyan 300-400 fővel ment ez a verseny a Nagyerdőn. Ez nem kevés. Szóval nem kevés, de azért ezt lehetett még fokozni. Tehát 2008-ban az akkori szervezőgárda elhatározta, hogy Budapesten is megcsinálják ezt a versenyt. És Budapesten a Gellért hegyen azóta már elképesztő tömegek gyűlnek össze, most legutóbb már több mint 2000 ember volt, és azon gondolkozunk, hogy most már ezt itt ketté kell választani, és ezt most már így is fogjuk 2015 tavaszán rendezni egyébként, hogy 2 budapesti verseny is lesz, mert egyszerűen szervezési szinten is gyakran ütköztünk olyan helyzetekben, hogy szinte kezelhetetlen volt a nagy létszám, aminek persze nyilvánvaló, hogy nagyon örülünk, tehát valószínűleg az emberek befogadják ezt az üzenetet, amit mi át szeretnénk nekik adni. És ilyen nagy létszámnál is maradnak a 3 fős csapatok? Maradnak, így van. Hát esetleg, hogyha mondjuk egy osztályból akarnak jönni 16-an, ami nem osztható 3-mal, akkor az is elfogadható, hogy köszönjük szépen, hál' Istennek ezt is tudjuk. Hogy egy 4 fős csapat is megfordul a versenyen, de az alap irányelv az, hogy 3 fős csapatok vannak, és hát ezt el tudjátok képzelni, hogy ilyenkor rengeteg csapat van. Most már érdekel, hogy mi a jutalom. Lehet, hogy a jutalom, ami igazán motiválja az embereket. A jutalom, hát igen, az a fura egyébként, hogy elsősorban az élmény az, a jutalom. hogy ott lehetsz, Igen, tehát hogy egy olyan, hogy a nap végére mindenki úgy érzi, hogy kellemesen el van fáradva, senkinek nem volt, legalábbis reményeink szerint senkinek nem volt kudarc élménye, mindenki úgy érezte, hogy jól érezte magát aznap, jó élményben volt része, pozitív benyomásokat kapott, és szeretne visszatérni. Tehát próbálunk ilyen utókövetést is mindig készíteni, tehát kérdőívekkel megkeressük a tanárokat, kísérőket, meg a diákokat is, akik ott megfordultak a vetélkedőn, és szerencsére nagyon nagy részben pozitív visszajelzéseket kapunk. Jó, de az kapunk. első 3 helyezett azért valami oklevelet vagy ilyesmit, ez biztosan kap, ugye? Tehát mindenki úgy néz ki a verseny egyébként, hogy először arról beszélnek akkor, hogy mi az, ami mindenkinek jár. Tehát a versenyen mindenki kap egy kis útravaló elemózsiát, ami péksütemény, csomag, almát kapnak, aztán verseny közben csokit, meg ásványvizet, tehát hogy el legyenek látva, és akkor a verseny végén mindenki kap egy emléklapot, egy emblémázott tollat, meg még valami kis ajándékot is szoktunk osztogatni. Na és akkor a győztesek pedig, hát van egy ilyen vándor kupánk, amit minden évben kiosztunk az országos verseny győztesének, mert hogy országos döntője is van ennek a versenynek. Alapvetően 4 helyszínünk van, ezt csak zárójelben jegyzem meg, most jövőre is ez lesz, hogy Budapest, Debrecen, Szeged és Veszprém, ez a 4 helyszínünk, és akkor a legjobb csapatok megmérethetik magukat egy országos döntőben. No, és akkor tehát van ez a vándorserleg, meg hát vannak könyvjutalmak, ugye oklevéldíjazás természetesen. Igyekszünk híres matematikusokat elhívni a versenyekre, tehát hogy ott mondjanak egy kis beszédet, amivel példát mutathatnak a gyerekeknek, motiválhatják őket. Igazából ez a komplex élmény és benyomás az, ami szerintem egyedülálló, és nem feltétlenül az a tárgyjutalom, amit a gyerekek kézbe tudnak venni. De például most 2014-ben azt is meghirdettük, hogy az az iskola, aki elhoz 10 csapatot a versenyre, nyilván emögött az áll, hogy népszerűsítsék a versenyt, tehát hogy ne csak az elit matekosokat hozzák el. Szóval nekik adtunk egy ingyen gömböcöt, azt nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy micsoda. A gömböc az egy nagyon fura test. Az a lényeg, hogy csak egy stabil és egy instabil egyensúlyi pontja van, de nem is ez a lényeg, nem menjünk bele a matematikájába. Ja, disznótorosban emlékszem gömböcre, de gondolom nincs hozzá. Ne. Tehát ez egy nagyon híres dolog. Egyébként a Sanghái világkiállításon ez egy világszenzáció volt, és Domokos Gábor és Várkonyi Péter, a Budapesti Műszaki Egyetemnek a tanárai, a szellemi atyai ennek a gömböcnek, tehát ez egy magyar találmány. Az is pontot ér, ha nekem csak rémlik valami? Természetesen. Jó, rémlik valami. Na és ilyen gömböcöket osztogattunk például a nagy létszámmal érkezett iskoláknak, hogy oktatási célokra fel tudják ezt használni. És milyen sűrűn hirdetitek meg ezeket a vetélkedőket, vagy hogyan lehet rá egyáltalán jelentkezni? Tavasszal vannak mindig a vetélkedők, amikor kellemes az időjárás, bár az tény, hogy az esőtől folyamatosan félnünk kell, mert hogyha eső van egy hétvégén, akkor át kell tennünk a versenyt a következő hétvégére. Általában április-májusban, minden évben változó időpontban, mert ugye a húsvét is mozgó ünnep, május 1, stb. Akkorra nyilván nem tesszük a versenyeket. Januártól kezdve lehet honlapunkon keresztül jelentkezni. www.mateklap.hu a honlapunk, ahol már most egyébként minden információ megtalálható a versenyekről. Korábbi eredménylisták, mintafeladatsorok, egyáltalán a hangulatképek, videót lehet nézni a versenyről, a YouTube-on van egy összeállításunk, tehát rengeteg olyan információ, ami már alapvetően így önmagában felkeltheti az embereknek és a potenciális résztvevőknek az érdeklődését, de hát nyilván a fő élmény az, hogyha részt vesznek a versenyen. A jelentkezés az januárban fog indulni. A mostani aktuális projekt az egyébként egy téli tehetséggondozó hétvége, amit téli matek tábornak hívunk, mert hogy a másik dolog, amit csinálunk, az a matek tábor szervezés, ami Cegléden lesz majd
január végén, és arra már most folyik a jelentkezés az említett mateklap.hu oldalon, úgyhogy mindig van ott valami aktualitás, tehát érdemes esetleg oda ellátogatni, hogyha valaki érdeklődik az ilyesfajta tehetséggondozás iránt. És mit csinál az Egyesület akkor, amikor nem táboroztat, és éppen nem tábort szervez? Ugye alapvetően senki nem főállásban csinálja ezt a tevékenységet. Tehát az tény, hogy egész évben folyik a szervező munka, mindenki próbál rá időt szakítani, de úgy kell elképzelni ezt az egyesületet, hogy alapvetően fiatal matematikusokból, frissen végzett matematikus, közgazdász, informatikusokból és határterületen végzett szakemberekből áll, illetve egyetemistákból. Tehát egy fiatal közösségről van szó. Én a magam 29 évével szinte rangidős pozícióban vagyok ebben a közösségben, és hát természetesen mindenki teszi a dolgát éppen, van akinek munkája van, valaki a tanulmányait folytatja, és hát egész évben mindenki a saját dolgát teszi, és amikor pedig szükséges, akkor össze tudunk gyűlni és szervezni a dolgokat. És szerintem nagyon fontos fegyvertény, ezt hadd említsem meg, hogy itt borzasztó erős, olyan értelemben erős emberekről van szó, hogy azon túl, hogy egy nagyon érdeklődő és tehetséges társaságról volt szó, azon túlmenően mindenki szívügyének tekinti ezt a fajta tehetséggondozást. Tehát, hogy elkötelezett hívei vagyunk nem csak annak, hogy igenis a matematika az milyen szép tudomány, hanem azt, hogy ezt közvetítsük is a gyerekek felé. És azt szerintem egy szenzációs dolog egyébként, hadd legyek így büszke a tagságra, hogy nagyon sokan vannak közülünk, akik az egyetemi tanulmányaikat, vagy például a doktori iskolájukat most nem is Magyarországon végzik, hanem Kaliforniától kezdve Angliáig, Hollandiától Svájcig, szinte a földgolyó teljes egészén, még Új-Zélandon is van most egy emberünk, meg Olaszországban, tehát ott vagyunk szinte mindenhol, és ezek az emberek hazajárnak tavasszal meg nyáron azért, hogy ezeken a rendezvényeken részt vegyenek. Holott kiváló matematikusok, és éppen mondjuk a doktori disszertációjukat kéne írniuk, de ehelyett ide jönnek, és ezt megteszik, ezt a lépést. Na persze nagyon sokan vannak Magyarországon is, tehát a legtöbbünk Magyarországon tevékenykedik vagy tanul, de azért talán ez fontos megemlíteni, hogy ilyen áldozatokat is hoznak ezek az emberek, és ennek talán az a kulcsa, hogy ezt mindenki szívből csinálja. Tehát ezt talán rajtam is érzékelitek, hogy ezt mindannyian kedvtelésnek vesszük. Igaz, hogy sok munka van benne, de hogyha ez belülről jön és szívből jön, akkor azt hiszem, hogy ez a kulcs ahhoz, hogy sikeresek tudjunk lenni és át tudjunk adni valamit. Ha ennyi matematikus összejön, és így egy bajba kerültök, akkor rögtön a matek a téma, vagy általában a matek a téma? Hát természetesen nem. Jó van, akkor megnyugodtam. Hát egyértelmű, hogy nem. Hát nyilván, tehát ez a társaság, ugye szokták a matematikusokra azt mondani, hogy hát ők kockák, és nem lehet velük szót érteni. Tehát itt egy nagyon fontos közösségépítő funkció is van, és ráadásul az egyetemistákat is, akik mondjuk frissen leérettségiznek, és eljöttek korábban a rendezvényeinkre diákként, megpróbáljuk az érdeklődőket bevonni ebbe a szervezetbe, hogy ne csak a szakmát vegyék át az egyetemi éveik alatt, hanem tagjai legyenek egy olyan közösségnek is, ahol rengeteg más dolgot is csinálunk. Hát természetesen együtt sportolunk, zenélünk, bulizunk, rengeteg dolog van, ami összeköt bennünket. Hát akkor azt kívánjuk, hogy maradjon a lendület, és minél több embernek tudjátok átadni és megszerettetni a matematikát. Köszönjük szépen, hogy itt voltál. Szépen.